Pierce azt ennyi köbö. Hát ebben nem tudok véleményt alkotni, mert LOL-t nem játszok, nem nézek, úgyhogy... Meg Fumi is, aki a magyar e-sport, vagyis a magyar LOL e-sportot köbö létrehozta ki, a Iovin, nem Iovin. Fumi a neve? Még mondtad te is, hogy ő nagyon jó. Már nem streamel, mert elment külföld, elment a Riotnak dolgozni. Na Arvil, ő is jó volt. Percesre. Let's roll. Taking out. I think I heard something. I can see them. Ó, puszi, bazd meg. Grenade! Grenade! Smoke! Nem tudom, hogy ezt a csípot nagy érzékenységén kéne tenni. Micsoda? Valaki végre játszik. Vagy nem? Lépések. Nagy érzékenységem? Az egyik. Raffolok. Nem is tudom. Bővesen. Fegyveret tart, lehet fegyverre. Most ti mondjátok taxot, jó? Pihenek. Megyek sortra. Midrás minden körbe. Megyek B-re. Ja, hogy ték vagyunk. Egyenesen kell leugrani, azt úgy húzni. Aha. Szóval mit csinál? Bot-a leugrunk, azt kifutunk mid to A. Affirmative. Mit tudom? Go, go, go! Lerolt, tök egyenesed, az fölrolt CT lámpára. Megyünk röviden, vagy mi? Mid to A. Az működik. Szépen. Még rámpálni szép. Se tudtam, mit csináljon amúgy, nem szarítottam. Ilyet nem sűrűn lát a gyerek amúgy.
A faszom, valami feget hagyott. Port 33 van benne. Nagyon jó. Igen, az nekem is olyan headet adott a srác. Az ENC. Új mi headet. Na, hoztam egy kört nektek, ennyi. Még egy vitó. Egy kerekbe 9 rating 2-t jöttem, mert edély megölik. Nem most valami értelmes tax kéne. Mit túl? We will drive them from our Elszaladunk land. B felé, tunnelből felszaladunk miden és A hosszú. Azt scout minden. Ez az ember repül! Hogy toljuk föl longot a 70 cső. van benne. Géni bombát ki. Ezek mit? Úristen. Két HP mellett. I'm throwing smoke. Leugtok szét egy. És ott! No, az nem lesz az én játékom, úgy nézem. Enyém sem, mert SP az feljött, azt most már nem volt játszani. És Jött föl? Hát haverom SP skinja. Akkor miért ne tudnál játszani? A Fluort, ami meg ilyenek. Ja. Hát Hello Kitty kalandjait szoktuk együtt tolni. Move it, move it. Tudod, hogy Néha így videó nyerni. B2. B2. Akkor megyek végre. Halljátok, láttátok ezt a feliratot itt? Hosszúnál? A falon? Ez itt Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ez mi a geci? Úgy be is blokkom. Kapta a headest. Ezek nagyon jó. Nem voltak ott az asszisztus. Nem volt tax, bazd meg, de jön a csávó, és futás közben két headet kioszt 5-7-nál. Jó. Mindenki a HVP, no armor. Let's go. Hiszi megvette. Szabott tolja kívül. Mindjárt Prince droppolja Erőd végig. majd nézem neki. Smoke. Valaki jött be velem sorba. Jövök. Ne gyere. A falu ellőtt, bazzeg. Hol van a VP, Pingsy? Short végén. Short meghalt. De nem hiszem el ezt a csávót. Ott van Balú még az jó, mindig de lépő. az... Really? Ugye, Pingsy? Na reportold a Balú. Jön. Van egy miden. Lépés. Grenade. Utolsó. Utolsó egy van. Az utolsó meg ez adja, az nálam ott egy. És ugyanaz. I'm throwing smoke. Mert utolsó csak egy van. És az egy. Basz meg, de megijedtem. Hát ezt megnézem streamen. Full alsóba éreztem. Felugrottam Két kb. az több pisít címe. Az alsójába Echo. érezte. Szépek jó volt gyűjtjét. Gratulálok. De bazd meg, Meg 5-ös finger bejönnek játszani, és végig beszélni. I'm throwing flashbang. Flashbang. Jön a Balú gyerek, azt rekt. Throwing Kocsi, flashbang. egy kocsi. Sortom. Dobom a háját oda. Tök jól csináltam. Egy kocsinál fixen. Throwing a Adom már flashbang. ide a bombát. Mögénk. Hát de én már ki a kurva anyád. Befüstölünk. Ne. Egy tolja P940-et kapott plantot. Hogy tudok 40-et lőni digüllel? Az annyit sem vesz. Jön a flank.
Kiesett a shiften megint, bazd Lehetsz meg. hosszú ki, én is megyem. Dikoly van kocsinál, dikoly van kocsinál. Az baj, van egy planten. Menjünk ki, vagy nem menjünk ki? Dobtam a bombát. Jó, visszarakom a shiftet, jó. Menjünk? Egy CT van. 30-ek. Ez egy fejmerő, bassz meg. Kocsi tiszta. Kodiak. Jó. 15. Ez viszem, jó? 15 szek. Viszem. Na jó, hagyjad ezt az embert, hát ez mi? Ez egy full vicc ez az egész. De nád az Pingje oka, van, miért meg funolod ötös el? pingje. Ez egy full vicc volt, amit művelt. Menjünk egy szinta bírást. De Echo-ba. Meghalni. Let's go, my brothers. Évnek 100 pénze volt. Meg volt. Bevennek kétszer annyi. Az Mike. Jó, tele vagytok. Ablak. Menjünk, Hallod, már itt van a gyerek. Ne, ez csal, ez vicc. Itt látod. Ez csal. Igen, igen. Balú. Kijött a csávó. Kijött a csávó, Draven, meg én álltunk ott, és futás közben kaptunk két egyfőledet. Ha nem ekkor, ne? Veszek mókot. Csávó itt az Dobok. egy kis és így. Van átírtam a nevemet. Ezt talán nem falúval. Talán nem lő le. Talán nem valamit, aztán jó. Global booster az bazd meg, hogyha tényleg ilyen hedeket lőnél, akkor 89-ig. Nem 10-be. 89 van benne. És menj meg segíteni. De... Semmi. Arra is volt, jó? Sortos is geci egyből jó. Még mindig pit 89-szer, még mindig pit 89-szer. Van a Ja, már hossz, van jön tékezdő. mögötted. bazd meg! Van a okás sorta, ha kell ő. Jelzett, M4 van már csak. Smoke. Pit 89-es. Gyerünk vére, mint az állat. Egyik Az M4 külön egy sorton. HP-en, másik. De sorton van egy okás. Egy golyó, 30. Grenade. Planting. I'm throwing a grenade. Az meg, nem láttam, pont elfordultam. Már rövidet néztem bal szememmel. Ó, Istenem. Bocs. Megvállalják ennek elhívtam nevent. Egy frag. Jó vagyok. Te nem döglenek meg semmibe. Felmegyünk hosszú. Forward. Megyünk el a globál, geci. Smoke. Eldobtam szerintem. Throwing. Sose smokolja, most tudja, hogy VP-t veszünk és felszmokolja. Oké. Előved a hosszút? Kell. Te előnél, ha? Nem. Egyik urat minden, ott egy Várjál, hosszúval vigyázzál. Jó, egy öftene.
Hát van a füstben. Menjünk longon? B-fele ugrál. Egy sor. Annyi élet. Minden VP. Balra. Bomb has been planted. Hosszú vagyok. Az onnan kétszer fejbe lő. Smoke! Előtte már kijött a szépedet neki. Flashbang! Lesz egy híve. Nyilván. Egy CT, egy rövid. Rövid 57-es. Megy. Egy full egyértelmű. VH. Valamelyik. Bomb has been defused. De geci. De még hosszúról, bazd meg walkoltam ideget. Még Ezek semmit nem heden csináltam. kívül más nem lőnek egyébként, hogyha azt észreveszik. Mondjuk, hogyha Még nem is Geppi csak vagyok, VH, Az, az a amit baj. pisztollyal kaptam röviden, ez megint csak egy vicc. Menjünk a B-re esetleg? Az a baj, oda megy a balú. Come on, let's go! Én előre megyek, az jó. Az- Menjünk be. Ha a balút előjük B-n, akkor talán megnyerjük. De nem biztos, mert más se tiszta, de... I'm throwing smoke. Nincs be. Bentelem. Smoke! I am planting the Ablakot bomb. nézem, nem Throwing menjünk ki. flashbang. Jó van. Nyilván. Megyek tunnelbe. Megy egy Uber, megy tilos. Kettő. Egy kimegy. Valaki nyújt a ajtót, a tunnel. Jön Pixi. És mennyit belém lőtt? De ez... Haha. És már lő? Haha. Bomb has been Tudjuk még De nem rá. az, hogy úgy jönne, hanem... Tudja, mit, hol nézel, és azonnal fordult rá a másikra is a sarokba. Érted? Úgy ugrik rá, be rám a gyerek. Egyre, mint lő. Szánon. A 8000-re kell egy VP. Jaha. Ez a, nem is ez a csak csal, hanem ez a pofátlanul csaló. így még én sem csaltam. Csak a kis akar. Le is bannoltak a geci. Füstén I'm throwing fogod. flashbang. Jó, hosszú, csak szarrá lőttem. Egyet. Persze, hát... Nem tudom, valami. Azt a kút. I'm throwing smoke. Menjünk sorton. Gyertek sorton. Sorton volt egy. Ott a bomba rajtunk, Raven. Nézem a flanket. Hol van? 92-2. Egy már röviden talán. Ott van röviden. Ott sok. Nyugodtan. Kábú. Ugrás közben. Be fog jönni jobbra. Bejött jobbra. Nyugi, lelövött. Szép, gyönyörű. Mondom, nem tud lőni. Hozz egy VP-t. Nagyon jó volt. Amúgy ez a 3-5-es fingja nem rilli, szerintem ők együtt vannak tuti. Odaadom. Mindegy, kell? ötös piramid. Ötös piramid, Pinszi. Már letrekkeltem őket, warm-upban szóval. Na, hát a shiften az elveszett. És a gyerek az a valahol. booster. We shall Cheater rule the vagy? day. Booster VP cheater. ment? Aj, keci. Flashbang. Nem ugrott senki? Throwing a Egy. flashbang. Hát most érted amúgy, de felbasz. Jaha, őt már megkaptam. Basszunk, hogy áll. Kell a flash, kimész? Dobom a flash torit. Meg bemenni Egy sorra, van és nem el fog lőni. ajtónál. Throwing a flashbang. Erre nem Mellé lő. Throwing Még flashbang. egyet. jöhet. Flashbang. Az. Srácok, Hallod? nincsen shiften. Úgyhogy Bocsi, Ugrás közben fejbe lőtt. Fejt a B-nek. Ott egy jóka is. Egy ki fog nézni CT-ről.
van. Ott van, már följebb van. Figyelj, ketten vannak. Bén, hogy állsz? Clear. Félsz clear. Menjél vére. És hát Gyere, van árulj a vissza. másik. Ott van a sarokba, a kis A sarokba. Ott. hites a izén, nem van a sarokba. Balra, ott. Ott van Dave, de hites is, lovos. Csak kitérjük. I'm throwing a grenade. Annak Lesoltuk a gyereket. az a kodiak? Ja, Jó, Vagy jó, get az a right. kodiak. lecsoltuk a Vagy gyereket. Get Right, vagy grámát Freiberg, kell vagy Nike. VH confirmed. On stream. Akkor legyen mondjuk... Buzi, Immolation dob egy alkát nekem. Az Mi? most, én most itt a szoba padlóján fekszem, és keresem a shiftet. Az így. Kiszúrom a szemedet. Füzetet. Jó, megvan. Persze, az emlék közel. Throwing a flashbang. Sorton ott ugrál. Visszarakom shiftet gyorsan. Kettő tolja tunnelt. Jönnek tékezőre? Nézem. Nem, lóval. Jó, egy off. Faszom te bajúdásba, ki a geci ez? Vaj, Sorton A megy. Júden az zsidót jelent. Mindegy. I'm Kosítom. throwing smoke. Akkor gyújj. erre flashelek sortra. Sorton van egy scout. I'm throwing a Miket flashbang. ugrik már amúgy? Grenade. I'm throwing a Hol flashbang. megyünk? Nézzük, felugrik. Teles tunnelban. Nem tudja. Flashbang. Mi? Hogy elnézek, kinéz. Mi van? Ott jön röviden. Nézzük, hogy halnak, Zoli. Csak ide. Csak ide. Elfordultam lentre, és kijött a gyerek. Adjuk már ezt a gyereket. Amúgy, ha a Mironkunk belül lenne, ezt megöltem volna kétszer. Az a baj, hogy túl jó, hogy igaz legyen. Nyilván. Mi? Mondta Csalva az előbb, így hogy kijön, VH esélyed nincs. confirmed on stream. Igen. Let's go, my brothers. Mi? Throwing a flashbang. Miért a 3 napos pingyei beragadnak? Throwing a flashbang. Ögölj már meg, kurva anyának hulla! Sorba legyünk falat, biztos, mi? I'm throwing a grenade. Jó, volt esélyünk Nem tudom, kicsit mit bevenni. láttam, már I'm folyik throwing a lóval. flashbang. Longot már, mindjárt sortot is. Smoke. Dobtam egy minti smoke-ot, ki kéne mennünk. Menjünk ki. Megy. Gyúr a kocsihoz. Raven ajtó. Egy sor. Meghalt. Ez egy jó kör volt, srácok. Enemit nem lőttem. A Dave-nek legalább adja, így Kéri lehozza. valaki a Vagy VP-nek. Én valamit Legyen kérek. félbe, két HP-s van. Nekem valami adna. Hát, azt gondolom, hogy nédet kellett vennem, és inkább VP-zek, nem? Hát hadni fogja. We must move. Kapun lőjük el. Geci, hogy lett. Retardáltunk rajta. Tudjában egyik I'm lőjük. throwing a flashbang. Tegelek. Sarkon áll. Flashbang. Nem ment be, most jön be. Följött el! Miért nézed? Komolyan mondom, nézi ezt. Rövid. Nyugi, a csaló meghalt. Az egyik. Nem viszálltok a kontrollat még mindig. Nem viszi át. Nem. Dobok neki ilyet. Grenade. Azt úgy hallottam, hogy kaptam.
Hogy ment oda? Nagyon-nagyon retardált. Kitolt egy hosszút, jön. Pedig fejbe basztad rendesen azzal a néppel. Nagyon retardált game megy. Hát de utána még belelő. Állj, Úgy Draven, csokör. Draven, Az állj, agyát mit is kérsz? Mit kérsz, adjál Köszönöm. VP-t? Mit dobja? VP-t. A P90-et az They jó. shall Imó regret dobjam this egy day. igét. Hosszúra nem megyek, mert a zsidó az mindig ki egy golyó Vagy hedeldig. P... Egy Imó CV. dobjam. Tessék célul. Ja, mindegy, már nem Van megyek. egy VP minden. Persze, hogy van, és nem lő mellé. Menjen át, jó. Szép. Nem megy át. Most ment. Lesz magul is. Kettő, Lőn egy, a szép. hátat is nem döglik. Jó. Az igen. Az 34-in 2 volt, amit én ott lőttem. Rövidet tartsd. Nem tudom. I'm throwing a flashbang. Throwing a flashbang. Ezt nyilván. Ő 85-in egyet kapott a gyerek. Ő meg úgy jön be, hogy rám lő egy nem? De amúgy megint bazd meg, hogy lőjek így embert, ha akárhova megyek, geci? Nem megyek shortra flash után, jó oké, nem kapta flash, de be se lépek, azt megzik, nincs, tudom kérdel mindenhol. Mi ez a játék? Megyek sor. Nem vettél elég gránátot. Képes Te mész shortra, Zoli megy hosszúra, Pinksy meg Draven megy béreim meg középről fog segíteni majd. Ahova kell. De az elején mindig Menjetek be ér az elején. Hú, nem. Látsz valamit minden? Laying down smoke. Átkezdő. Short lesz. Gyere, Egy még jön. 20 HP-ja van, egy van, még tanulgodra. maradj csak ide. Short. Egy lement lowerba, 20 HP-s. Grenade out. Egy van. Nincs a bombánk meg. Hova mentek? Hova rassolgattuk? Ott volt a bomba, Hol? tunnelbe volt a bomba. Csak elvitte, tunnelbe van az utcsó. Kanalban. Már ott volt tén! Ja, témban. Hogy itt Hosszúra elvileg lelőgetsz? nem mehet, ha Zoli hátba tudja lőni. Nézem én is téged. Itt van alul. Megmutattam neked a bombát. Hogy? Hoppacsek. Hoppacsek. Itt van fönt. Ja nem, lent. Oké. Én is pazaroltam a golyót amúgy. 3-4. Nem pazaroltam. Hozzuk le a Let's gecit. get this over with. Yes. Ja, főleg az a Nincsen 25. scout, minden. Tartsuk magunkat a kempelésre. B-re lesz, B-re Incendiary szépen out. lesznek. Grenade out. Nem látom D-t egyelőre. Smoke. Volt egy flash. Lő a kapun egy gyökét. Kempeljünk. Laying down smoke. Kettő. Itt a smoke-ban között. Hát menj segíteni ma. Short. Csőrtött mente. Short. Ugye, jön be. Kitolom tunnel. Izé, az mögött. Minden. Bombával meg shot is. Sortra felugrott. Az a sor. Ugrott fel. Pinsz hozzá egy fegyvert. Adott? Az az enyém. Köszönöm. Thanks. Nem volt bombájuk, ugye? That's a negative. Volt, csak nem plantoltak. Ah! Troll. Move it. Te globál elit vagyok.
Én is meglőm a globál szintet. Deploying flashbang. Smoke. Feltüzelem Throwing a őket. grenade. Throwing smoke. Aztán utána elszmokolom őket. Throwing smoke. Itt a B, nem? Hatalmi vakító. Egy dobok középen. Sortban nem tudjuk utána. Lehet, alsóból jönnek. Van még. Ott egy rövid végén. Jön a rövid. 1-2. 2 tuti. Nem tiszta. Aztán vannak. Egy hosszú, egy plant. Jön a hosszú, most jön be. Plant. Saroknál van, most néz rád. Isten. P90. Defusing the bomb. A Pinkshot mögötted van egy P90. Pinks az I'm az defusing. autósát. Egyet kell. Autósátgánt valaki shortról vegye fel, legyen szíves. Minek? Az olcsó. És a scout az nem olcsó. De nem szokott. Azt hiszem, hol van? Nem leesett CT-re. Ja igen. Nem volt, nincs. VP-zel. PMVP-nek, hát most Akkor én simán vettél volna felveszem azt a teljesen. Semmi P90-et. fogják, szóval óvatosan. És Oj, de Gettőt a... Voltak. Biztos nem érek ki hosszúra, amúgy ezt a kurva P90-et nem megadod oda, ahova kéne. Jó, megyek ki hosszúra. Magad alá. Smoke. Jött a smoke. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Grenade. Érjük itt megint. Alsóba dobok. Throwing fire. Jó, ezért ellőtt a buszú, úgyhogy füst volt. Mennek röviden befelé. Tart egy VP, ne nézz ki. Throwing smoke. Nem is te akartam. Mennek befelé. Bent van. Menj utána, vagy valami. Az 19-1 volt. Benn van 3. És ilyesmi. De longot Egységben tényleg az erő. tolott ki, mely most Most tolott. egységben az erő. Jó, van egy lent CT-nél. Egy sarokba, egy... Túl sok a De köröm, úgy nem srác. értem longot, miért úgy tolják? Mindig jövő védő sorra. Draven, mert a Forduljon kurva vissza. fegyver nem volt odaadva, én nem értem ki hosszúra, Imó meg kiment hosszúra, de nem tudom minek, aztán mire Azért visszament mert planta késtél már mindegy hosszúról. volt. Azért mert késtél hosszú Igen. menjél. Dave meg mire nézi. Inkább longot fogjuk Let's go. tenni. De ne így forduljatok vissza. Én gondoltam, hogy most egyszer kimegyek így, de magyarázd meg Draven. Deploying flashbang. Aki kitolja mindig a lower tunnelt, meg ilyenek. És akkor lement Throwing lowerbe. grenade. Throwing flashbang. Laying down smoke. Végén VP. Shorton szerintem vannak. Szóljatok meg pinket vele. Most megy sortra. Grenade out. Tehát, hogy bejön. Grenade. Futba rövid. Hosszún van egy. Futba rövid, figyelj. Egyben rövid, teljesen. Flashbang. Lehet, hogy leugrott CT-re. Nem. Jobbra. Bomba hol van? VP-vel 61 van benne. 61 így sorton megy. Futás közben. Futás közben no scope elgőgetsz. Ezt most amúgy valaki magyarázza meg. Direkt elbújtam, hogy ne tudja, hogy ott vagyok. Mondom, jön velem szembe. Zérek lelövő. Mondjuk mehettem volna körbe a Dave, doboznál. mi a véleményed? Dobok valamit év.
Tiszták, nem sikerült. tiszták? Lock and load. Az meg! Miről? Hát az ellenfelektől, hogy Smoke. Csal. Throwing smoke. Hide Deploying flashbang. Ó, milyen fegyúja volt. Throwing flashbang. tudom, Ez lett a hangos. add ide a maketet, Melyikbe szórtam, mert ott nincsen. ide állok. Fire in the hole. Kicsi smoke. Flashbang. Megy a rövid. Rövid betopog. Long is jön. Vegy a rövid, gyertek át, lejtek szívesek. Jönnek a flash. Persze. Nem is lát. Szép. Kettő már. Az utolsó? Csalép. 5 HP-ja van. Magozós. 5 HP. Az a magozó. Nekem meg 8. Inkább VP-t is hozzájuk figyeltek az a VP-t. Magozó. Kinek kell. Magot kell, Draven itt van. Hogy fogja Hol van? a buzi mód nőne? Megyek Mit saját. fogják helyett? Magozó van, Don't Robin. be afraid. Let's go. Most kinél van? Draven meg? Throwing flashbang. Smoke. Grenade out. Tékezd. Deploying flashbang. Edvé. Laying down Köszönöm, smoke. smoke. Grenade out. Egyenlőre menni. Hosszú. Kijött minden egyre. Maradjon azért, Draven. Ez egy vicc. Marad. Erre van. Visszament. Panelben vannak még. Széthagytam sortot. Kijött. Ja, sor. Ugye, Jön sor. van lent is, fönt is. Elvileg. Lent van, Pinksi lent van. Tudom. Szóljál, hogy na, menjek. Short még megy befelé. Na azért csak szétlőttem maguk hűzsön. Ez hülye. 56 Már meg a smoke-ba. Short. Sortam az. Azt hittem hosszúról lő. Aj, Istenem. Geci, a csávó, az hogy lőtte már le Zoli? Megfogta, és semmiből rárántotta a fejére. A geci nagy semmi. Lövöm magozóval, aztán De amúgy lövök kurva szépen kettőt, és én azt hittem, hogy hosszúra, mert onnan lőtt valaki, vagy valami. De úgy tűnik, hogy Go, halucinálok. go, go. Biztos, hogy nem csal. Te 82-t belelőtt. Mit csinál? Triggerezik, nem véletlen. Hosszú flash. Flashbang. Oké. Próbáljanak. Jó van benne. Mivel Ott vagyok? van az ajtóban, dobok egy flash. Flashbang. Geci. Full flash. Kijött minden, bizony. Bizony, kijött minden. Újjel, Pixi. Szép. Egy alsó, Zoli. Menj be B-re. Rám lövi, bazd meg a dobozt. VP kell. Kijött középre, Zoli. Ablak. Visszament. Lol. Sima alapkör, a gyerek nem lőtt eddig semmit. És eltappolta. Deploying Hol van? flashbang. Nincs kitve. Megy rá.
Szép. Leszeded. Szép. Tudod, ilyenkor rá kell. Szép. Leszedi? Persze, De amúgy Geci olyan szépen Leszedi, jó. lőttem a golyókat oda, és nem adta be. Akkor azt hittem pont, hogy szekkel előbb elindultál. Itt a VP-d. Egyed. Tudom kinek kell, vagy adja Dave-nek, ha neki kell. Zoli, én kimegyek longra. Te fedvegyetek, akinek van rá pénze. Zoli. Jó We're van wasting már. time. Let's go. Ma én nem veszek, mert szar az ekonomia, és Zoli már vett. Felnél 2. Laying down smoke. Throwing smoke. Smoke. És még egy rövid. Bejött. Szarfüstök vég. Végén van egy. Itt van, itt a bomba. A szájton. Lesz még röviden egy immo. Throwing Hogy csak flashbang. átmegyek. Nincs alap. Grenade out. Laying down smoke. Fire in the Bazd hole. meg! A csaló hosszú. Kettő hosszú. Utolsó kettő hosszú. Hosszú. Mind a kettő. 24. Mindkettő most jön, dobnak valami szart. Szar a smoke. A bal oldalt vannak. Még így. Most. Most jön már. Fegyvert fölvette AK-t, vagy P9-et. Kocsi. Csaló. Lapulj. Csaló. Engedd be. Mó, hagyja. Imó, ne. De... Jó. De mi a fasz csinálsz? Dave is lelő ilyeneket. Na. Ilyenek. De nem kellett volna ugrani, ilyenkor bízd a másikra. Alig látszik ki ott a fejem, hogyha kiüt. Bőven eléggé kilátszik, hogy... Pont elég. Dobok Egyszer M4-et Dave. felugrás, csak oda kell lőnie. Most már pontosan jár. Na, azon. 8 fragment ide. We're wasting time. Let's go. Throwing smoke. Kinyomtam voltat és... Itt jó kicsit élvezett. Throwing flashbang. Smoke. Smoke. Incendiary out. Jó. Deploying flashbang. Csoda. Jön sor. Flashbang. Kik volt? Meghoztak, hogy vették? Lövöldözik az életával. A upper talán valami, de már nem biztos. Csökkent, várjatok. Jó, én maradok ilyen felem. Én is tudok segíteni. Deploying flashbang. Fire in the hole. Jövök. Sorton megy. Ja. Egy rövid Xbox. Egy rövid Xbox. Tényleg abban volt. Az hal. Kucsolóval. Meghalt. Szép. Elhozom az Dave AK-t. had no kills, but did 250 damage. Adjak AK Dave. Dave nem jelenséget, de 250 damage-et okozott. Sebzést okozott. Nagyon szar előttem. 3 fejes lőttem ide. Én meg 2 embert meglőttem. This is what we train for. Megkaptam az MVP-net rá. Laying down smoke. Deploying flashbang. Mondjuk rá, az gyerek nem lehet elnőni. Throwing flashbang. Bejött, kocsi. Rövid flash. Incendiary. Füstölöm, aztán megyek. Hosszú, kettő. Kettő hosszú. Raven, te mit csinálsz? Grenade out. Minden bejött, most már lehet Ricky. Leugrik. Sietek sorra. Egy még kint a hosszú. Van fel még sorton a 17 Van alattad, HP-ban. Raven egy. Ja! Leugrik CT. Egy CT van. Egy meg hosszú. CT hosszú. CT Nem vagy a planton? Mehetsz, igen, Pinksy, itt van, hogy Aha. alattad. Ott a bomba, van bombád. Throwing a grenade.
Fa hosszú Jó, neki csak a nem múl. akarok Vigyázz, kigyőzni, Pincsi, ott van sarkon. kilő, mind a... Talul. Nagyon szép. Szépek voltatok. Egy alkát hozzá. Kösz. Dave-nek. Ó, Istenem. Kell valami. Miért izgultál ennyire? Draven dobja Dobok. is neked. Dobom. Ó, baszki, akkor dobok imó. Köszönöm. Ezt nem szeretem, de... Köszönöm. This is our smoke. Deploying flashbang. Laying down smoke. Grenade out. Throwing Mindegy. fire. Throwing flashbang. Grenade. Vannak BNT. Ebben is. Kettőben. Throwing smoke. Nincs. Egy De sor, általában meghalt. kicsit, mint a- Legalább egy. Throwing a grenade. Mindjárt Dave. Grenade out. Egy elment lóvá fele még. Flashbang. Lóveres ott. Deploying flashbang. Sortos is ott. Még egy lóver. 3 HP. Szem vajon? Nice. Lehet, hogy veszek egy nagy az útalpontra. Onnan nézem sortot. Gyerünk srácok, ez így jó. Pinksy, menj be bére. Dobom a fiset úgyis. Let's go. Let's go. Tudod, ilyen szájton kapott, onnan nézem sortot. Hajrá. Flashbang. Két Throwing vép is. fire. Lényeg. Throwing flashbang. Hosszú flash meg. Sorton lehet, hogy bejönnek. Igen, be is Throwing smoke. Kimegyek Draven. Maradj. Nézem Fire in the minket. hole. Jó, Grenade out. hosszú flash. Egy van hosszú. Throwing flashbang. Most jön. Jöhetek B-ről? Sorton szerintem még megy Deploying be. flashbang. Nagyon is füstöl. Van ott egy szebb balka is. Van ott Pinksy? Fogalmam sincs. Laying down smoke. Szerintem sorton ment le, ha úgy tudnál. Dollárba vagy? 62 van benne. Az az ember. Vicc. Szép. Pedig már jött. Hozzá a fegyvert, Draven. Ez fegyver. Assza. nincs pénz. Kinek van? Nincs pénzük. Úgy is tökéletes. Imó, dobjak valamit? De nem, Véres vagy de, lesz. egy M4-et. Egy M4-et. Köszi. Go, go, go. Smoke. Flashbang. Throwing smoke. Grenade. Throwing flashbang. Vannak shorton. Smoke. Az van. Deploying Jó flashbang. van. Laying down smoke. Hát mennyi? 27, 23, 2 sor. Flashbang. Van, Egy 26. short. Terrorists win. 85 ilőtt. Ásadással várjatok meg, kell drop mindenkinek. Mit dobjak? Nekem is kell. Dobni. Én is tudok egy kicsit. Én is tudok. Gyerünk, Dave, dobjad te neked elég lesz úgy. valami VT. Nekem nem kell. This is our day. De én nekem még most nincs ez. De azt meg elvitte Pinksy. Laying down smoke. Miért nem tud, miért VP? Ezt mondtam! Fire in the Sortot hole. meg a sortot pedig. Jönnek a flashek. Tetszik, kérdeztem azt, hogy kell valami módja. 87 van sorton, geci. Elhiszem el ezt a embert. Deploying flashbang. Grenade out. Gyere. Flashbang. Egy eset bémbombát nem látok. Throwing flashbang. Röviden. Throwing a grenade.
Tartjuk. Menjek rá. Nagyon Szóljatok, ha van mondva, hogy bár. Maradj bén! őt midet ismétek erre már. Kaptam. Kérdeltem a lépést. 8 HP van. Kicsit beljebb jött. Elment. Jó. 20 smoke-kal lelőtték Zoli. Jobbra, jobbra. Meg fönt van másik már planton. Hallottam. Jó, Gyere át. hol van valami Menjél fegyó? röviden és Sortam. megvárlak. Gyere. Egyáltalán. Megyek sorton. Itt egy kit vett föl. Itt Be van volt az Draven, Andra figyelj, van. szembe lesz veled. Nagyjából. Planton. Nem látom. Fölsétálok. Nézzél rá. Menj el, Draven. Draven. Lőtt valamit amúgy. Draven, nézz rá. Lőd el magadot. Dobozokat kezd el lőni. Itt Ott van! Megy rá szép! szép. Kész. Azt a kurva. Ez meccs volt. Na, végre már valami izgalmas, nem? Izgalmas. Aha! Aha! Oké. Jó. Jó. Most GG. importoltam. Csak most. Én rakom fel a listámra. Most kezdek egy listát. Na jó van. Hát ezt meg Oké. kell néznem, meccsnézés, meccseim, mennyit lőtt, hogy lőtt a gyerek. Remélem majd belenézel azt, hogy ilyen